Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért kell kvantálni a fényt? Az elektromágneses tér klasszikus és kvantum leírásának különbségei, és miért elkerülhetetlen a kvantálás. Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a fény kvantálásának mélyebb értelméről fogunk beszélni. Arról, hogy miért nem elég Maxwell egyenleteit ismerni ahhoz, hogy valóban megértsük, hogyan működik a fény. Kérlek, maradj velem! Utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy ismerős kérdéssel. Ha felkapcsolsz egy lámpát, vajon tényleg folyik belőle a fény, mint valami elektromos folyadék? Vagy csomagokban érkezik, mintha valaki apró üveggolyókat dobna a szemedbe? Ez a kérdés, hullám vagy részecske? Hosszú ideig kínoszta a fizikusokat. És a válasz igen, mindkettő, de egyik sem igazán. A klasszikus fizika és benne Maxwell egyenletei szerint a fény egy hullámjelenség. Elektromos és mágneses tér lengése, amely fénysebességgel terjed. Pontosan lehet modellezni színuszos függvényekkel, kiszámolni az interferenciát, a törést, a visszaverődést. És tényleg, a lézerfény és a szivárvány mind-mind azt üzenik, én hullám vagyok. De aztán jött a 20. század eleje, és ezzel együtt egy sor, hát ez fura jelenség, a fotoeffektus, ahol a fény kiszedi az elektronokat a fémből. A Compton-szórás, ahol a fény ütközik egy elektronnal, mintha csak biliárdgolyó lenne, és az a tény, hogy ha elég sötét van, a fotocella egyesével hallja a beérkező fényrészecskéket. Ezek a megfigyelések nem férnek bele a klasszikus hullámszemléletbe. Ezért be kellett vezetni egy új fogalmat, a fotont, egy kvantumot, egy energiaadagocskát, amely a fényből származik. A foton nem klasszikus részecske, nem klasszikus hullám, hanem a kvantumelmélet saját teremtménye. Egy kvantált rezgés az elektromágneses térben. Ez nem csak elméleti játszadozás, a lézerek, a napelemek, a kvantumszámítógépek mind ezen az alapon működnek. De itt jön a csavar. Ha valóban kvantumként kell kezelni a fényt, akkor nem lehet többé csak elektromos és mágneses térként tekinteni rá. Azokat kvantumoperátorokká kell alakítani. Ez olyan, mintha a klasszikus hangvilla rezgései helyett egy egész zenekart kellene kvantumosan leírni. Minden egyes hang külön-külön hangkvantumként. Ez a feladat, a fény kvantálása. És ez nem csupán egy elméleti bűvészmutatvány. Ez a kvantum elektrodinamika szíve. Azt mondjuk, az elektromágneses tér, amit korábban folytonos hullámként kezeltünk, mostantól egy kvantált rendszer. Olyan, mint egy végtelen sok rezgő húr, ahol minden rezgési módhoz tartozik egy kvantummechanikai oszcillátor. Ezeket az oszcillátorokat kvantáljuk, és ebből születnek a fotonok. És hogy miért elkerülhetetlen ez a kvantálás? Mert nélküle nincs magyarázat arra, hogy a fény miért érkezik csomagokban. Nincs válasz arra, hogy egy atomból miért csak egy meghatározott frekvenciájú fény jön ki. És főként nincs kvantummechanika, márpedig az az elmélet, amely eddig minden kísérleti próbát kiállt. A klasszikus hullámtér tehát nem elég. A fény, bármilyen fény, egy kvantummező rezgése. A lámpafény, a csillagfény, a mikrohullánú sütő mind-mind kvantumos zenét játszik. És a hangjegyek, a fotonok. Mit jelent a szabad tér kvantálása? Az elektromágneses tér harmonikus oszcillátorokká való felbontása. A kvantummező elmélet alapjai. Azt mondjuk, hogy a fény kvantált. De mit is jelent ez pontosan? Hogyan lehet kvantálni egy teret? Hiszen ez nem egy darab almáról szól, amit egész számokra lehet darabolni. Itt egy mezőről van szó. Valamiről, ami mindenhol ott van, mindenhol értéket vesz fel. Akkor mégis hogyan lehet ebből fotonokat gyártani? Képzeld el, hogy egy hatalmas hangversenyteremben állsz.
A levegő tele van hanghullámokkal. Ezeket különféle módokon lehet megszólaltatni. Magas vagy mély, halk vagy hangos, hegedű vagy kürt. De végső soron minden hanghullám lebontható egyszerű, szinuszos rezgések összegére. Ez a Fourier-analízis. Nos, az elektromágneses mező is hasonlóan viselkedik. Minden elektromágneses hullám, legyen az rádió, fény vagy gammasugárzás, lebontható síkhullámokra, amik mind egy-egy meghatározott frekvenciával és iránnyal rezegnek. Ezeket a komponenseket tekinthetjük különálló rezgőmódoknak. És itt jön a kulcs. Ha ezeket a síkhullámokat egyenként vizsgáljuk, mindegyik úgy viselkedik, mint egy klasszikus harmonikus oszcillátor. Pontosan ugyanaz a matek, mint amikor egy rugóra akasztott golyó ide-oda leng. A klasszikus fizika itt megáll. Azt mondja, ezek az oszcillátorok tetszőleges amplitúdóval rezeghetnek. De a kvantummechanika nem ilyen nagyvonalú. Az oszcillátor csak bizonyos energiaszinteken tartózkodhat, és nem akárhogyan. Az energiaszintek kvantáltak, azaz csak diszkrét értékeket vehetnek fel. Mintha egy lépcsőházban csak a fokokra lehetne lépni, nem közéjük. Ez azt jelenti, hogy minden egyes térrezgési mód egy-egy kvantumos hangvilla, ami csak meghatározott energiaszinteket vehet fel. A legalacsonyabb ilyen szint még akkor is létezik, ha semmi sincs. Ez a nullponti energia. Ezért mondjuk, hogy a vákuum nem üres, csak tele van alapállapotú kvantumos rezgésekkel. Most pedig jön az igazán érdekes rész. Ezek a kvantált energialépcsők adják meg a fotonok számát. Egy kvantált síkhullám első energialépése azt jelenti, itt van egy foton. A második lépcső 2 foton, és így tovább. Így válik a tér fotontermő réteggé. Nem kell hozzá anyag, nem kell hozzá részecske, csak egy üres tér, ami kvantumosan viselkedik. A semmi valójában valami. Egy végtelen sok kvantumos oszcillátorból álló háttér, amely minden pontban rezegni képes. Ha pedig ezeket a rezgéseket megszólítjuk, akkor fotonok keletkeznek. A szabad tér kvantálása tehát nem más, mint az elektromágneses mező minden hullám komponensének kvantummechanikai kezelése. Minden egyes módhoz hozzárendelünk egy kvantált energiaszintű oszcillátort, és az ezekben lévő kvantumok száma adja meg, hány foton van az adott irányban, frekvencián és polarizációval. A mező ekkor már nem csak egy függvény, hanem egy kvantumoperátor. Olyan matematikai objektum, amely a fotonok számát változtatja. Egyik része létrehoz egy fotont, ez a teremtő operátor. A másik része megsemmisít egyet, ez az annihiláló operátor. Ezek az eszközök teszik lehetővé, hogy a kvantumtér dinamika valóban működjön. És bár ez elsőre nagyon elvontnak tűnik, a gyakorlati haszna óriási. Ez az alapja a lézerek működésének, a kvantumelektronikának, a részecskegyorsítók fotonemissziójának és a modern kvantuminformatikának is. Az egész világ, amit látsz, a monitorod fénye. A napfény, a csillagfény, mind-mind ilyen kvantált térrezgések lenyomata. A szabad tér kvantálása tehát nem csak egy szellemi játék. Ez a fizikai valóság új, mélyebb rétege, ahol a fény már nem csak hullám, nem csak részecske, hanem a tér kvantumos lüktetése. Hogyan születik meg a foton fogalma? Az energia kvantálása, a foton, mint a fény kvantuma és a Bose-Einstein statisztika varázslata. A kvantummező elmélet talán leglátványosabb gyümölcse maga a foton. De mi is pontosan a foton? Egy aprócska részecske, amit el lehet kapni, mint egy pingponglabdát, egy energiapakk, egy matematikai trükk, és legfőképp hogyan lesz egy oszcilláló mezőből konkrétan valami. Vegyük elő újra az előző fejezetben bevezetett kvantált oszcillátorokat.
Mindegyik ilyen oszcillátorhoz tartozik egy sor energiaszint. 0, 1, 2, 3 foton. Ezek nem metaforikus lépcsőfokok, ezek a fizikai valóság számszerű állapotai. Amikor egy adott hullámfrekvencián egyetlen kvantum energiát számlálunk, azt nevezzük egy foton. A foton tehát nem más, mint egy oszcillációs mód energiaszintjének egy fokozatnyi ugrása. És most jön a kvantumelmélet egy különösen szép eleme, az úgynevezett másodlagos kvantálás. Ez azt jelenti, hogy ahelyett, hogy a részecskék állapotait vizsgálnánk egyenként, magát a mezőt kezeljük úgy, mint egy részecskegyárat. A mező teremt, megsemmisít és megváltoztat fotonokat. Mindezt különféle operátorokkal. Van például egy teremtő operátor. Ez nem valami misztikus dolog, hanem egy olyan matematikai eszköz, amely a semmiből egy fotont hoz létre egy adott frekvencián és polarizációval. És ott van mellette a megsemmisítő operátor, amely ugyanilyen határozottan eltüntet egy fotont. Ezek az operátorok nem csak szimbolikusak, ők vezérlik a fény kvantumdinamikáját. Ez a formalizmus tökéletes összhangban van a kísérleti tapasztalatokkal. Amikor például egy atom fényt bocsát ki, nem szétken valami energiát a térben, hanem egy konkrét fotont teremt. Amikor egy fotocella érzékel egy beérkező fénynyalábot, valójában egy foton abszorpciója történik meg. Azaz a foton megsemmisül, és energiáját átadja az anyagnak. És hogyan mozog egy foton? Mint minden fénykvantum, a foton is fénysebességgel halad, és tömege zéró. De energiája és impulzusa nagyon is konkrét. Az energia arányos a frekvenciával, az impulzus pedig az energiával osztva a fénysebességgel. Ez tökéletesen illik a speciális relativitás elmélethez. A foton az ideális példája a tömeg nélküli, de energiával és lendülettel bíró részecskének. És most kapaszkodj meg! A foton nem engedelmeskedik a klasszikus részecske fogalomnak. Nem lehet megszámozni őket úgy, ahogy például a golyókat vagy a pingvineket. A fotonok engedelmeskednek a Bose-Einstein statisztikának, vagyis nem különböztethetők meg. Nincsen ez a foton, meg az a foton. Csak az számít, hányan vannak egy adott kvantumállapotban. Ez az apró különbség pedig hatalmas fizikai következményekhez vezet. Ez teszi lehetővé például a lézer működését. Ott sok foton összeáll egyazon kvantumállapotba, és kollektíven sugároznak, mintha egy kórus tagjai tökéletesen egyszerre énekelnének. Ez a kvantumkoherencia az egyik legvarázslatosabb jelenség, amit csak kvantumrészecskéktől láthatsz. A kvantumtér tehát nem csak egy eszköz, hanem egy valóságmodell. A tér kvantumos rezgései adják a fotonokat. És mivel ezek az oszcillátorok egymástól függetlenek, minden egyes foton egyedülálló abban az értelemben, hogy pontosan meghatározott frekvenciával, iránnyal és polarizációval bír. De sosem különböztethető meg egy másiktól, ha ugyanabban az állapotban van. Összefoglalva, a foton nem anyagi részecske a klasszikus értelemben, hanem a tér egy adott módjának kvantuma, mint egy hangjegy egy láthatatlan zeneműben. Az elektromágneses mező zomboráján játszott ütések. Nem fogható meg, nem lehet a tenyeredbe tenni, de hatása mindenhol érezhető. Világít, melegít, eltalál. A foton tehát energia, információ és ritmus egy testetlen rendszerben, a térben magában. Hogy egy fotonnak nincs tömege, a tömeg nélküli részecskék különleges jellemzői. Például a spin-impulzus kapcsolat. A foton egyik legfontosabb és egyben legfurcsább tulajdonsága, hogy nincs nyugalmi tömege. Ez nem csak egy adat a részecske fizikai adatbázisban. Ez a tény alapjaiban különbözteti meg a fotont minden más ismert részecskétől. De mit is jelent ez? És mit okoz? Kezdjük azzal, amit a tömegről tudunk.
Klasszikusan a tömeg azt mondja meg, mekkora erő kell ahhoz, hogy megváltoztassuk egy test mozgását. A relativisztikus fizika viszont sokkal pontosabb definíciót ad. A tömeg az az energia, amely akkor is jelen van egy részecskében, amikor az nem mozog, az úgynevezett nyugalmi energia. Ezt a híres képlet adja meg. E egyenlő m/c négyzet. De mit mond ez a fotonra? A foton mindig fénysebességgel halad. Nincs olyan koordinátarendszer, amiben állna. Ezért nem is lehet nyugalmi állapotáról beszélni, és így nyugalmi tömegről sem. A foton tehát tömeg nélküli, null tömegű. Súlytalan? Nem egészen. Ugyanis hiába nincs nyugalmi tömege, a fotonnak van energiája és lendülete. Egy foton energiája arányos a frekvenciájával. Minél magasabb frekvenciájú a fény, például az ibolyan-túri sugárzás, annál energikusabbak a fotonjai. És mivel minden energiának van lendülete, ezért a foton, bár nincs tömege, képes erőt gyakorolni. Ez nem csak elmélet. Napvitorlák, lézersugarak és még az asztrofizikai robbanások is érzékelik a fotonok által hordozott impulzust. A foton tehát súlytalanul lök. De a tömeghiánya más szempontból is izgalmas. Például a spin, vagyis az impulzusmomentum, amit a részecske önforgásának is szoktak nevezni. A fotonnak spinje van. A kvantummechanika szerint értéke 1, tehát egész szám. Ez azt jelenti, hogy a foton úgynevezett vektorrészecske, azaz háromdimenziós polarizációs tulajdonságokkal bír. Na de itt jön a csavar. A tömeg hiánya miatt nem lehet minden irányban szabadon polarizálni. Ha lenne tömege, akkor a foton nyugalmi állapotában is lehetne például felfelé vagy jobbra mutató spinje. De mivel soha nem áll meg, csak a mozgása irányában tud spin komponenst hordozni. Ezért van az, hogy a foton csak kétféle polarizációval rendelkezik, jobbra vagy balra csavarodik. Másképpen fogalmazva, a spinje vagy +1 vagy -1 a haladási irányához képest. A nulla spin komponens kizárt, mert nem fér bele a relativisztikus követelményekbe. Ez az úgynevezett helicitás, a foton spinjének vetülete az impulzus irányára. És ennek csak két értéke lehet, +1 és -1. Ezért mondjuk, hogy a foton két szabadsági fokú részecske. Míg egy klasszikus vektor 3 irányba mutathat, a foton csak 2-t ismer. Két polarizációs állapota van. Ez már önmagában csodásan megkülönbözteti a fotont, például a gluontól vagy a Z-bozontól, amelyek tömegük révén másképp viselkednek. Van még egy rejtett vonatkozás, a tömeghiánya és a mértékinvariancia. Erről később részletesen beszélünk, szorosan összefügg. A kvantumelektrodinamika egyik legmélyebb szimmetriája az, hogy a fizikai megfigyelések függetlenek attól, hogyan választjuk meg az elektromágneses potenciál értékét. Ez a mértékinvariancia. És ez a szimmetria a Noether-tétel alapján csak akkor létezhet, ha a foton tömege nulla. A tömeg ugyanis megtörné ezt az elegáns szabadságot. A foton tehát olyan, mint egy kvantummechanikai ninja. Nincs tömege, de van energiája. Nincs nyugalmi állapota, mégis hatást gyakorol a világra. Nem lehet teljesen leírni a klasszikus vektoros logikával, de mégis pontosan kétféleképpen polarizálható. Úgy létezik, hogy közben semmi sincs belőle, és mégis nélküle sötétség lenne minden. A tömeg hiánya nem hiányosság, hanem kiváltság. Egy különleges kvantumstátusz, ami lehetővé teszi a fénynek, hogy úgy száguldjon az univerzumon át, mintha a téridő csak hanghullám lenne a számára. És ez nem költői túlzás, ez maga a modern fizika. Miért nem lehet a fotonnak valódi hullámfüggvénye? A lokalizáció lehetetlensége és a foton különös kvantum természete. A kvantummechanika egyik legismertebb gondolata, hogy minden részecskéhez tartozik egy hullámfüggvény. Egy láthatatlan térkép,
ami megmutatja, hol lehet a részecske, milyen valószínűséggel. Ez a hullámfüggvény az, amit Schrödinger bevezetett, és amit az elektronoknál, atommagoknál, sőt molekuláknál is használunk. De amikor a fotonhoz érünk, ez az egész szépen felépített rendszer hirtelen darabokra hullik. A fotonnak ugyanis minden varázslatos tulajdonsága ellenére nincs olyan hullámfüggvénye, mint egy elektronnak. Nem létezik olyan háromdimenziós függvény, amely megadná, hogy a foton itt van, vagy ott van. És nem azért, mert a fizikusok lusták lettek volna levezetni. Azért, mert ez matematikailag és fizikailag lehetetlen. De nézzük meg miért. Először is a kvantummechanikában a hullámfüggvényből egy fizikai mennyiséget szeretnénk kiszámolni. Az úgynevezett valószínűség-sűrűséget. Azaz azt, hogy egy részecske adott időpillanatban adott helyen tartózkodik. Ez a sűrűség mindig pozitív szám kell, hogy legyen, és úgy kell viselkednie, mint egy 4-es vektor időkomponense, azaz relativisztikusan helyesen kell transformálódnia. Csak hogy a foton mezőjének leírására szolgáló vektorpotenciál nem teszi ezt lehetővé. A megfelelő valószínűségi sűrűség kifejezése valójában nem pozitív definált, és nem is viselkedik jól a Lorentz transformációk alatt. Bárhogyan is próbáljuk összerakni, antiszimmetrikus tenzorokból, derivátakból, bilineáris kombinációkból mindig valami hibázik. Vagy a negatív értékek, vagy az invariancia törik meg. Röviden a matematikai rendszer elutasítja, hogy a fotont úgy lokalizáljuk, ahogy azt az elektronoknál megszoktuk. És van egy még mélyebb ok is. A foton tömeg nélküli. Ez azt jelenti, hogy mindig fénysebességgel mozog. Nincs olyan inercia rendszer, amelyben a foton nyugvó állapotban lenne. Így nincs értelme annak a kérdésnek, hogy itt van-e most. Ő nem itt van. Ő halad. Mindig. Az idő és a tér számára nem különálló dimenziók, hanem egy folyamatos, megállíthatatlan sodrás. Egy másik szempontból nézve, amikor mégis szeretnénk a foton állapotát valahogy leírni, akkor nem pozícióval tesszük ezt, hanem impulzussal. A foton hullámfüggvényét az impulzus térben definiáljuk. Ez nem azt mondja meg, hol van a foton, hanem hogy mekkora energiával és milyen irányban halad. Ez sokkal jobban passzol a természetéhez, hiszen ha mindig mozgásban van, akkor a mozgás iránya és mértéke a valódi azonosítója. Ami viszont lehetséges, a foton állapotát leírni valamilyen módon, például polarizációval, impulzussal, helicitással. Ezek azok a kvantumszámok, amelyek valóban értelmesek a foton esetén. Azt megmondhatjuk, hogy egy foton halad kelet felé, jobbra csavarodik, és ennyi energiája van, de azt nem tudjuk megmondani, hogy éppen most itt van. Ez persze nem azt jelenti, hogy ne lehetne foton detektálni adott helyen. Persze, hogy lehet. A foton elnyelődik egy detektorban, és az jelez. De ez nem azt mutatja meg, hol volt a foton korábban, hanem azt, hogy hol történt vele valami. A kvantummechanikában az esemény és a részecske nem mindig ugyanaz a fogalom. És ha ez még nem lenne elég filozófikus, jön a következő csavar. Ha megpróbálsz a fotonból mégis pozíció hullámfüggvényt faragni, mondjuk egy térbeli lokalizált impulzus térfüggvény Fourier transformátját, akkor olyan furcsa objektumokat kapsz, amelyek se nem transzverzálisak, se nem jól viselkedők relativisztikus szempontból. Vagyis a természet ellenáll az ilyen próbálkozásoknak. A foton tehát megfoghatatlan. Nem csak képletesen, hanem matematikailag is. Ő nem egy golyó, amit kereshetsz a térben. Ő egy kvantum, egy esemény lehetősége, egy rezgés a téridőben. Nem ott van, hanem akkor történik, nem helyet foglal el, hanem állapotot testesít meg. És ez nem hiba a rendszerben. Ez a rendszer maga. Ez az, ami miatt a kvantum elektrodinamika működik,
és ami miatt a fény olyan, amilyen. Se nem részecske, se nem hullám, hanem a valóság egy teljesen újfajta arca. Egy szín, amit csak akkor látunk, ha a kvantum festeni kezd. Mi az a mértékinvariancia, és mi köze a fotonhoz? A láthatatlan szabadságjog, amely megtiltja a foton tömegét. A fizika néha olyan, mint egy különleges nyelv. Vannak benne kimondott szabályok. És vannak titkos grammatikai szerkezetek, amik látszólag semmit sem tesznek. Mégis nélkülük összedőlne az egész mondat. A mértékinvariancia pontosan ilyen. Egy rejtett szabadság, amely elsőre jelentéktelennek tűnik, de ha megszegjük, darabjaira hullik a világunk egyik legjobban működő elmélete, a kvantum elektrodinamika. És ez a szabadság az, ami megtiltja a foton tömegét. Képzeld el, hogy egy elektromágneses teret szeretnél leírni. Klasszikusan ezt két jól ismert fizikai mennyiséggel tesszük, az elektromos és a mágneses térrel. Ezek azok, amiket valóban mérni tudunk. De a modern elmélet nem közvetlenül ezekkel dolgozik, hanem úgynevezett potenciálokkal. Egy skalár potenciállal, ami az időtől függ, és egy vektorpotenciállal, ami a tér irányait fogja meg. A dolog pikantériája az, hogy ezek a potenciálok nem egyediek. Különböző formáik is ugyanazt az elektromos és mágneses teret adják. Ez azt jelenti, hogy megváltoztathatod őket, például hozzáadhatsz egy ügyesen megválasztott függvényt, és a világ semmit sem vesz észre. Ez a mértékinvariancia lényege. A fizika nem érzékeny bizonyos belső átalakításokra. Ez elsőre csak matematikai játék, de valójában mély fizikai tartalma van. A kvantumelektrodinamika, vagy röviden a fény kvantumelmélete ezen az elven alapszik. Az, hogy egy elektron hogyan lép kölcsönhatásba a fotonnal, és hogyan változik meg a tér kvantumállapota, mind-mind úgy van felépítve, hogy ez a mértékinvariancia sose sérüljön meg. Most jön a csavar. Ha bevezetnél a fotonnak tömeget, bármilyen kicsit is, akkor ezzel olyan új tagot adnál a képletekhez, ami már nem lenne érzéketlen ezekre az átalakításokra. Ez a tag érzékelné, ha megváltoztatod a potenciált, és így megszegnéd a mértékinvarianciát. Ez olyan, mintha lenne egy törvény, hogy a rendőr nem nézheti meg, milyen színű az akód bélése. De ha az akód belseje nyomtatva hordozná a lakcímedet, akkor már nem lenne mindegy. A mértékinvariancia azt mondja, ne legyen a világ érzékeny a potenciál belső részleteire. De ha a fotonnak tömege van, akkor megnézi a bélést, és ez tilos. Ezért mondják, hogy a mértékinvariancia megköveteli, hogy a foton tömege nulla legyen. Ez nem csak következmény, ez feltétel. A kvantum elektrodinamika működésének egyik alappillére. És itt még nincs vége. A mértékinvariancia nem csak a foton tömegét tiltja meg, hanem sok más dolgot is magával hoz. Például a töltés megmaradást. Ez a szimmetria közvetlenül vezet ahhoz, hogy az elektromos töltés nem vész el. És ez már nem filozófia, hanem mérhető, kísérletileg igazolt tény. A fizika történetében ez az egyik legszebb összefüggés, egy matematikai szabadság, ami elsőre csak formai játék, valójában törvényeket szül. És ezek a törvények nem csak korlátoznak, hanem lehetővé is tesznek dolgokat. Például a lézerek létezését, az elektronok és fotonok táncát, vagy azt, hogy a fény képes legyen végtelen távolságokra terjedni az űrben anélkül, hogy elfáradna. A mértékinvariancia tehát olyan, mint egy láthatatlan alkotmány, amely nem csak védelmet ad a természet törvényeinek, de új törvényeket is megalkot. A foton tömegének tilalma pedig ennek az alkotmánynak az első cikkelye. És hogy miért érdemes ezt komolyan venni? Mert eddig minden egyes kísérlet, amit az emberiség elvégzett ezzel kapcsolatban, aláírta és jóváhagyta.
Mitől klasszikus egy fényhullám? Hogyan keletkeznek a klasszikus fényjelenségek sok foton szuperpozíciójából? Ha megnézed a szobában a fényt, ami beárad az ablakon, vagy azt a lámpafényt, ami most épp a könyved lapjaira esik, nehéz elképzelni, hogy mindez csupán apró energiapakkok, fotonok, elképesztően gyors és sűrű tánca. Mégis a fény, amit mi hétköznapi értelemben klasszikusnak nevezünk, nem más, mint nagyon sok foton összehangolt viselkedése. Egy foton még nem fényhullám. Sok foton az már igen. De mikor lesz a kvantumos viselkedésből klasszikus jelenség? A válasz, amikor a fotonok száma olyan nagy, hogy az egyes kvantumugrások elvesznek a statisztikai zajban. Amikor már nem lehet megkülönböztetni, hogy pontosan mikor és hol keletkezett vagy nyelődött el egy foton, mert ezerszer, milliószor annyi történik egyszerre. A kvantum bizonytalanság helyére ekkor egy jól meghatározható, folyamatosnak tűnő viselkedés lép. Gondolj csak a vízre. Ha egyetlen molekulát néznél, azt látnád, hogy kusza módon ugrál termikus mozgással. De ha sok milliárdot nézel egyszerre, megjelenik a hullám, a folyás, a klasszikus folyadék. Ugyanez igaz a fényre is. Ha sok foton szuperponálódik, összeadódik, akkor az elektromágneses tér már nem csupán kvantumos lüktetés, hanem folyamatos hullámként viselkedik. Ezt nevezzük koherens állapotnak. A koherens fény, például a lézerfény olyan kvantumállapot, amely már nagyon hasonlít a klasszikus fényhullámra. Ilyenkor a fotonok nem össze-vissza jönnek-mennek, hanem ugyanabban a fázisban, ugyanazon frekvenciával, szinkronban. Mintha egy kórus minden tagja ugyanazt a hangot énekelné, ugyanabban a pillanatban, és nem lenne egyetlen hamis hang sem. És mikor válik ez valóban klasszikussá? Amikor az adott rezgési módhoz tartozó fotonok száma elég nagy ahhoz, hogy a kvantumos lebegés jelentéktelenné váljon. Ez nem pusztán érzés kérdése. Fizikai feltétele is van. A fotonok számának el kell érnie egy bizonyos sűrűséget és energiát. Ha például túl rövid idő alatt akarod vizsgálni a teret, mondjuk egy nanoszekundum alatt, akkor az időbeli átlagolás miatt csak a nagyon nagy energiájú, sűrűn jelenlévő fotonok adják meg a klasszikus viselkedést. Minél hosszabb ideig nézed, annál kevésbé számítanak az egyedi kvantumugrások. Ezért van az, hogy a statikus elektromos mezők, mint mondjuk egy feltöltött léggömb körül, mindig klasszikusnak tűnnek. Ott nincs rezgés, nincs frekvencia, nincs szórás, csak állandóan jelenlévő tér, amiben nem is érdemes kvantumosan gondolkodni. De ha már gyorsan változó, gyenge fényjelenségekről beszélünk, például egyetlen foton detektálásáról, akkor a klasszikus kép összeomlik. Ezért mondjuk, hogy a klasszikus fény csak egy speciális határeset. Nem általános, nem alapértelmezett, hanem a sok foton együttállásának terméke. A természet mélyebb szintjén mindig ott van a kvantumosság, csak a sokaság elfedi. A klasszikus hullám tehát nem tagadja a fotonokat, hanem belőlük épül fel. Mint egy homokvár. Távolról egységesnek tűnik, de közelről látszik, hogy milliónyi apró szemcséből áll. És ez nem csak filozófia, ez mérhető is. Az interferencia például klasszikusan is értelmezhető. Két hullám összeadódik, kioltja egymást, vagy erősíti. De ha egyesével küldöd át a fotonokat egy interferométeren, mégis ugyanaz a minta alakul ki. Csak hosszabb idő alatt. Mert minden egyes foton betartja a kvantumszabályokat, és a végeredmény kollektív, klasszikus képződmény lesz. A klasszikus fény tehát nem más, mint sok kvantuméneke. Együtt mozognak egyszerre, mint egy tökéletes kórusban, de mindegyik csak egyetlen hang. A fény, mint klasszikus jelenség, ezekből az apró, láthatatlan, de nagyon is valós kvantumhangokból áll össze. És ha ezt egyszer megérted,
Soha többé nem nézel ugyanúgy egy gyertyalángra, vagy a reggeli napfényre, mert látni fogod benne a kvantumok táncát. Hogyan jellemezhető egy foton polarizációja? Lineáris, cirkuláris és vegyes polarizációk kvantummechanikai szemmel. A fény nem csak hogy jön és megy, hanem forog is, legalábbis valamilyen módon. A polarizáció az a tulajdonsága a fénynek, ami megmondja, hogyan rezeg az elektromágneses tér a haladási irányhoz képest. Ez az egyik legkézzelfoghatóbb, mégis legcsodálatosabb kvantum jellemzője a fotonnak. És bár polarizációt már 150 éve is mértek, a kvantumelmélet még mélyebb jelentést adott neki. Kezdjük a klasszikus képpel. Képzeld el, hogy a fény halad előre, mondjuk kelet felé. Az elektromos mezője merőleges erre a haladási irányra, és benne rezeg felle vagy jobbra-balra, esetleg körben. A polarizáció azt mondja meg, hogy pontosan merre és hogyan. Ha a rezgés iránya mindig ugyanabba az irányba mutat, például felfelé vagy oldalra, akkor lineáris polarizációról beszélünk. Ha viszont a rezgés folyamatosan forog az időben, mint egy propeller, akkor cirkuláris polarizációt kapunk. És ha a forgás ferdén történik, például ellipszis alakban, akkor jön létre az úgynevezett elliptikus polarizáció. Ez mind klasszikusan szépen modellezhető. Na de a foton világában ezek nem csupán rezgések, ezek kvantumállapotok. A kvantummechanikában a foton állapotát nem egy rezgő nyíl jelzi, hanem egy absztrakt vektor, egy úgynevezett Hilbert térben. A foton polarizációja ebben a kvantumtérben azt mutatja meg, hogy milyen arányban és fázisban kombinálódik a két lehetséges irányú rezgés, vagyis a két polarizációs komponens. Ez a két komponens lehet például két egymásra merőleges lineáris polarizáció, mondjuk vízszintes és függőleges. Vagy két ellentétes irányú cirkuláris polarizáció, az egyik jobbra csavarodik, a másik balra. Ezek a komponensek kvantumoperátorokkal is kezelhetők. Egy foton teremtő vagy megsemmisítő operátorának van polarizációs címkéje, ami azt mondja meg, melyik állapothoz tartozik. A legfontosabb különbség azonban az, hogy a kvantumban minden szuperpozícióban létezik. Egy foton polarizációja lehet egyszerre kicsit balra csavarodó és kicsit vízszintes. Ez nem paradoxon. Ez a kvantumrealitás. És most kapaszkodj meg, mivel a foton tömeg nélküli, ezért nem lehet neki három független polarizációs állapota. Klasszikus vektorként három irányba mutathatna, de kvantumként tömeg nélkül csak kettő marad meg. A két transzverzális, vagyis keresztirányú polarizáció. A harmadik, a haladási iránnyal megegyező nem létezhet. Ez az úgynevezett transzverzalitási feltétel, amely a mértékinvariancia egyik következménye. Ezért mondjuk, hogy a foton két szabadsági fokkal rendelkezik, és bármely polarizációs állapot kettő tetszőleges kvantumos keverékéből jön létre. Ha például egy foton épp jobbra csavarodva halad előre, azt mondjuk helicitása +1. Ha balra csavarodik, akkor -1. Ezek valódi kvantumszámok, amelyeket kísérletileg is meg lehet határozni, például cirkuláris szűrőkkel vagy polarizációs prizmákkal. És mi van akkor, ha nem tudjuk pontosan, milyen a foton polarizációja? Akkor azt mondjuk, vegyes állapotban van. Ez olyan, mint egy kvantum statikai térkép, amit egy úgynevezett sűrűségmátrix ír le. Ez a mátrix tartalmazza az összes információt arról, hogy a foton milyen valószínűséggel van egyik vagy másik állapotban, és milyen a közöttük lévő fáziskülönbség. Innen már csak egy lépés a híres Stokes paraméterek bevezetése, amelyek pontosan ezt írják le 3 számértékkel.
Ha ezek közül mindegyik nulla, akkor a foton teljesen kevert, vagyis polarizálatlan. Ha egyik dominál, akkor irányított a polarizáció. Ha az egyik Stokes érték +1, akkor a foton biztosan jobbkezesen csavarodik. Ha -1, akkor biztosan balra. Ez nem csak gyönyörű, hanem hasznos is. Így lehet például kvantuminformációt tárolni vagy továbbítani a fotonokon keresztül. A foton polarizációja tehát nem csupán egy irány, hanem egy kvantumállapot, amely épp úgy része a fizikai valóságnak, mint a foton energiája vagy impulzusa. És ami igazán lenyűgöző, ez az állapot befolyásolja, hogyan kölcsönhat a foton az anyaggal, például elnyelődik-e, szóródik-e, vagy átjut egy résen. A polarizáció tehát nem részletkérdés, a foton lelke, a láthatatlan kód, amivel az univerzum üzenetet küld, ha van, aki olvasni tudja. Mennyire valóságos egy foton? Létező dolog, hullámfüggvény vagy csak matematikai eszköz? A foton. Egy szó, ami mára beépült a köznyelvbe. Lézerek, napelemek, fotoncseppek, kvantumszámítógépek. De ha megállítanál az utcán 10 embert, és megkérdeznéd, mi az a foton, jó eséllyel 10 különböző választ kapnál. Részecske, hullám, energia, talán mindegyik, vagy egyik sem. A kérdés mélyebb, mint elsőre látszik, ugyanis amikor azt mondjuk foton, akkor valójában egy kvantumállapotról beszélünk. De nem olyanról, mint ahogy egy labda vagy egy atom létezik. A foton nem olyan dolog, ami valahol ott van, amit meg lehet fogni, vagy pontosan nyomon követni. Inkább egy esemény, vagy egy lehetőség. Olyasmi, amit csak akkor tudunk elkapni, amikor kölcsönhatásba lép. Gondoljunk bele, ha egy foton kibocsátódik mondjuk egy izzó atom által, akkor elindul az elektromágneses mező egy egyfotonos állapota a térben. Ez nem olyan, mint egy pici golyó, ami suhan a levegőben. Inkább olyan, mint egy hullámcsomag, aminek van egy valószínűségi eloszlása, és csak akkor omlik össze egy konkrét eseményé, amikor valamilyen detektorral elkapjuk. Mint egy lehetőség, ami vár arra, hogy valósággá váljon. Ez a hullámfüggvényes nézőpont azonban trükkös. A foton hullámfüggvényét, szemben például az elektronnal, nem lehet úgy értelmezni, mint a valószínűsége, hogy a foton ott van. Ez ugyanis már megszegné a relativitás elmélet szabályait. A foton soha nem lehet nyugalomban, és nincs olyan, hogy itt van egyetlen pontban. A kvantumtérelmélet szerint a foton valójában egy kvantált gerjesztés, egy vibrálás az elektromágneses tér szövetében. Más szóval, nem a foton mozog a térben, hanem a tér viselkedik úgy, mintha lenne benne egy foton. Ez elsőre ijesztőnek tűnhet, de valójában lenyűgöző, mert megfordítja a szemléletet, nem a részecske az alapvető, hanem a mező. A foton pedig nem más, mint a mező legkisebb rezdülése, amelynek energia és impulzus értékei pontosan meghatározottak, de a helye az nem. Ezért van az, hogy nem tudunk fotont követni, csak elkapni, és itt jön a filozófiai csavar. Ha egy foton soha nem van ott, addig, amíg meg nem mérjük, akkor vajon tényleg létezik? Vagy csak egy könyvelési tétel a világ egyenlegében, amit csak akkor jegyzünk be, ha valaki ránéz? Ez már nem fizikai, hanem metafizikai kérdés. De a kvantumelmélet válasza elég egyértelmű. A foton valódi, csak nem olyan értelemben, ahogyan a klasszikus dolgok azok. Valódi, mert energiát hordoz. Valódi, mert impulzust ad át. Valódi, mert kimutatható. De nem valódi, mint egy kő vagy egy csepp víz. A foton nem dolog, hanem kvantumfolyamat. Olyan, mint egy tánclépés. Nem állandó, nem tartós, de ha látod, nincs kétséged róla, hogy megtörtént. Ezért mondják sokan, hogy a foton a valóság egyik legparadoxabb teremtménye. Egyszerre van és nincs. Egyszerre hullám és részecske.
egyszerre létezik mindenhol és sehol sem. És bár ez ellentmondásosnak tűnhet, a természet mégis így működik. Szóval, ha legközelebb azt hallod, a foton áthaladt a polarizációs szűrőn, gondolj arra, hogy ez csak a történet vége. A valódi történet ott kezdődött, amikor valahol valami kis rezgés kibillentette az elektromágneses mezőt, és elindított egy lehetőséget, ami végül fényként érkezett meg hozzád. És ez a lehetőség, ez a tánc, maga a foton. Van-e a fotonnak impulzus momentuma vagy perdülete? Miért nem létezhet nullás forgási állapotú foton? A foton, bár tömegtelen, nem csupán súlytalan fényrészecske. Van egy rejtett tulajdonsága, amit impulzus momentumnak vagy perdületnek nevezünk. Ez nem más, mint a foton forgási karaktere, az, ahogyan az elektromágneses mező csavarodik a haladási irány körül. De mit jelent ez a kvantummechanika nyelvén, és miért nem létezhet úgynevezett nullás perdületű foton? Képzeld el a fotont úgy, mint egy apró fényből szőtt tornádót. Amikor a fény lineárisan polarizált, a tornádó úgy rezeg, mintha felle ingázna, mindig ugyanabban a síkban. Amikor viszont körpolarizációt kapsz, a foton olyan, mintha spirálisan csavarodva haladna előre. Ez a forgási tulajdonság a spin. A foton spinje egy kvantummechanikai állandó, amelynek nagysága mindig egy, de a haladási irányra vetített komponense csak két értéket vehet fel, plusz egyet vagy mínusz egyet. Magyarul a foton vagy jobbra, vagy balra csavarodik. A nulla érték nem engedélyezett. Miért? Mert a foton tömeg nélküli, és így a forgási szabadságai korlátozottak. Egy nullás értékű spinnel rendelkező foton úgy viselkedne, mintha egy helyben rezegne. De tömeg nélkül nincs olyan állapota, ahol ez értelmezhető lenne. Ez a sajátosság összefügg a korábban említett mértékinvarianciával is. A foton vektoros jellegét, az elektromágneses mező háromdimenziós természetét a kvantumelmélet úgy írja le, hogy csak a két keresztirányú komponens marad fizikai. A harmadik, a haladási iránnyal párhuzamos komponens kioltódik a mértékinvariancia miatt. Ez az oka annak, hogy a foton sosem lehet forgásmentes részecske, és mindig rendelkezik jobbra vagy balra csavarodó komponenssel. A foton azonban nem csak spint hordozhat. Létezik egy másik, gyakran kevésbé emlegetett tulajdonsága, az úgynevezett orbitális impulzus momentum. Ez a fény térbeli eloszlásához és fázisstruktúrájához kapcsolódik. Ha például egy lézernyalábot úgy formálunk meg, hogy csavarodó fázisfrontja legyen, mintha egy spirális tésztát tekernél, akkor az ilyen fotonok nem csak spinje, hanem térbeli perdülete is van. Ez már klasszikus optikai kísérletekben is mérhető. Például mikroszkópikus részecskék forgatásával. És itt jön a legizgalmasabb rész. Ezek a kvantumos és klasszikus perdület tulajdonságok együtt írják le a fény összes lehetséges forgási állapotát. De a nullás, a teljesen forgásmentes állapot továbbra is tiltott. Ez a foton belső természetéből fakad. Ez a perdület teszi lehetővé például azt is, hogy a fény momentumot adjon át anyagi részecskéknek. Ez nem csak elmélet, ez a gyakorlatban is megfigyelhető. Gondolj a lézeres csipeszekre, amelyek képesek apró biológiai sejteket mozgatni vagy forgatni a fény által hordozott impulzusmomentum segítségével. A foton tehát nem csupán egy fénykvantum, hanem egy kvantumos forgótáncos, amelynek spinje mindig csavarodó mozgást kódol. Ez a csavarodás nem csak szépséget ad a fény kvantum leírásának, hanem gyakorlati lehetőségeket is teremt. A modern optika és kvantuminformatika például egyre inkább kihasználja ezt. Spin alapú és orbitális perdületű fotonokat kombinál, hogy még több információt tudjon kódolni egyetlen fénysugárban. Összességében a foton impulzus momentuma nem extra díszlet,
Ez a fény egyik legmélyebb tulajdonsága. Nélküle a fény nem lenne az, amit ismerünk. Nem volna polarizáció, nem volna lézertechnika, nem volna a kvantumkommunikáció sok izgalmas lehetősége. A foton spinje tehát nem csak fizikai adat. Ez maga a fény aláírása a kvantumvilágban. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a fénysebességgel száguldó gondolatkísérleten át. A foton története nem csak egy tudományos felfedezés, hanem egy újfajta világlátás kulcsa is. Remélem, sikerült közelebb hoznom ezt a láthatatlan, de annál fontosabb részecskét, vagy inkább jelenséget hozzád. Ha bármi gondolat megfogalmazódott benned, kérlek, írd meg a kommentek között. Tényleg kíváncsi vagyok, mit gondolsz a fotonról, a kvantummezőkről, vagy akár csak arról, hogy mennyire érezted érthetőnek ezt az anyagot. Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnéd támogatni a csatornát, érdemes elgondolkodni a csatornatagság lehetőségén. Így még több tudományos kalandban lehet részed, és segíthetsz abban is, hogy ezek a tartalmak még több emberhez eljussanak. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesítést kapni az új videókról, nyomd meg a harang ikont is. És persze, nézz körül a többi videó között is. Rengeteg érdekes, elgondolkodtató téma vár még rád. A téridő titkaitól a tudat rejtélyéig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.